október 6-án az egész ország az aradi 13 emlékének áldozott. Az aradi vértanúk ünnepségén újból erre a helyre jöttünk el, hogy kegyeletünket leróljuk a mártírokkal szemben, és nem éltatlankodjunk azért, mert még nem zarándokolhatunk el az aradi vesztőhelyre, hanem magyar testvéreim, lássuk meg azt, hogy Kassa újból visszatért, és Nagy Rákóczi hamvaja újból magyar földben pihennek. A trianoni békeszerződés következtében a Magyarországtól elcsatolt területek legjelentősebb része, 36%-a Romániához került. Ezen a mai Magyarország területét meghaladó, egykor a történelmi Magyarországhoz tartozó vidéken 5.200.000 különböző anyanyelvű lakos élt. Románok, magyarok, rutének, németek és szerbek. Az 1.600.000 főt meghaladó magyarság főképp az erdélyi és partiumi, valamint a székelyföldi városokban, vagy a román, rutén, német és szerb falusi lakosság közé ékelődve élt évszázadok óta. Egységes tömbben a kizárólag magyar ajkú Székelyföldön. A történelmi magyarországi kulturális hagyományokban bővelkedő, a magyar múlthoz 1000 szállal kötődő területeinek elvesztése gazdaságilag is komoly érvágást jelentett a Trianon utáni országnak. Erdély és a nevezetes magyar városok, Kolozsvár, Nagyvárad, Arad, Szatmárnémeti, valamint a Székelyföld visszaszerzése így a két világháború közötti magyar revíziós politika sarkpontja lett. Olyan politikai törekvés, amelyet így vagy úgy, de valamennyi párt a magáénak vallott. Még az ellenzéki pártok is, beleértve a liberálisokat és szociáldemokratákat. Az összeomlást követő szorongató gazdasági helyzetben az erdélyi menekültek problémáitól átitatott közhangulatban, a határainkon kívülre szorult, rokonaiért aggódó, családjától elszakított magyar kisembert nem kellett meggyőzni az erdélyi kérdést rendező politika létjogosultságáról. Igaz, a magyar politikai vezetőréteg számos illusztris tagja, miniszterelnökeink közül gróf Bethlen István vagy gróf Teleki Pál, ősi erdélyi család sarjaként, nagybirtokosként személyesen is elkötelezve érezhette magát a revízió ügyéért. Mégsem lehet pusztán az uralkodó osztályok és a magyar politikai vezetők számlájára írni Erdély kérdésének napirenden tartását. Az alkalom azonban sokáig nem kedvezett. Noha az 1938-39-es év eseményei azt látszottak bizonyítani, hogy a Csallóköz, Észak-Magyarország és Kárpátalja esetében mód nyílik a trianoni békediktátum valamelyes korrekciójára, Erdély kérdésében azonban 1940 elejéig sem történt jelentős változás. A mai nagygyűlésünk célja tehát, hogy országvilág előtt hangoztassuk a Duna völgyében békéről, nyugalomról, együttműködésről. Szó nem lehet, míg jóvá nem tették a Magyarország ellen elkövetett igazságtalanságot. A kérdés rendezésére az első alkalmat a magyar vezető katonai körök akkor látták elérkezettnek, amikor Románia mozgósította hadseregét, hogy a magyar csapatok kárpátaljai bevonulásakor megakadályozza néhány magának igényelt román lakosságú falu és egy vasútvonal szakasz birtokba vételét. A magyar katonai vezetés ekkor úgy vélte, hogy a Kárpátaljára bevonuló magyar katonaság, miközben megakadályozza az illetéktelen román beavatkozást, katonai akcióját kiterjesztheti Erdély visszaszerzéséért folytatandó háborúvá. Teleki Pál és kormánya azonban nem hitt abban, hogy az ország súlyos veszélyeztetése nélkül ilyen kétes kimenetelű akcióba bocsátkozhat.
Teleki és a magyar katonai vezetés itt szembe került egymással. Az alkalom elszalasztását Barta Károly honvédelmi miniszter még egy esztendő múlva is szemére hányta a miniszterelnöknek. A román koronatanács pedig német figyelmeztetésre sürgősen visszarendelte a mozgósított csapatokat. Az újabb lehetőséget a német-lengyel viszony kiéleződése kínálta. Teleki 1939. július 24-i Hitlerhez intézett levelében egyfelől kijelentette, hogy Magyarország bármennyire is szolidáris Németországgal, nincs abban a helyzetben, hogy hadműveletekbe kezdjen Lengyelország ellen. Másfelől félreérthetetlen célzást tett arra, hogy szabad kezet kíván magának Romániával szemben, nemzeti céljaink megvalósítása érdekében. Hitler igen felháborodott azon a mentalitáson, amely a magyar revízió ügyét elválaszthatónak hitte Németország ügyétől. A magyar miniszterelnök által írt levelet vissza is kellett vonni, noha a magyar fél erdélyi revíziót tervező önálló katonai vállalkozásával tulajdonképpen a németeknek való segítség olyan burkolt formáját kínálta fel, amely megakadályozta volna Romániát a vele szövetséges Lengyelország támogatásával. Abban az esetben, vélte Teleki, ha a német-lengyel konfliktus második Münchenhez vezetne, a magyar miniszterelnök Mussolini révén kívánná Magyarország revíziós igényét érvényesíteni. Mint hogy azonban a Lengyelország elleni német agresszió 1939. szeptember 1-én a világháború kitöréséhez vezetett, az Erdéllyel kapcsolatos magyar revíziós tervek egy időre szükségképpen elodázódtak, illetve módosításra szorultak.